Egyrészt ugye úgy hozta a sors, hogy Novák Előddel annak idején együtt távoztunk a parlamentből. Novák Elődnek se kellett volna kiszállnia, hiszen, mint oly sokan mások, ő is lehetett volna mandátumtól. Vagy nem ezt tette, mert sok mindent lehet róla gondolni, de az, hogy ne lenne következetes az elveihez, meg a képviselői politikusi esküjéhez, azt nem lehet tőle elvitatni. És hát az az igazság, hogy a maga sávjában Novák Előd is, illetve az egész Mi Hazánk egy hősies küzdelmet folytatott. Tehát miközben az OEG koalíció Fidesz bérencezte, ami meg hogy a Fidesz szatellitpártozta a Mi Hazánkot, az a helyzet, hogy a kampány finisben, ha valakiknek tényleg ellenszélbe kellett dolgozniuk, az nem a parlamenti ellenzék, hanem a Mi Hazánk. A Mi Hazánkat nem engedték be ide a köztévébe, sőt, a hirdetéseiket nem fogadta el a MediaWorks, a Medialog nem vitte ki a kiadványaikat, a Mi Hazánkat gyakorlatilag, természetesen az ellenzéki média sem engedte be a Mi Hazánkat. És akkor folytasd a felsorolást, nem a fideszesek szavaztak rájuk. Így van, pontosan. És miért van így, Gábor? Azért, mert pontosan amiről az előbb beszéltünk, hogy a Mi Hazánkosok szemben mondjuk a parlamenti ellenzékkel, a nagy lezárás, a Covid, a vakcináltatás idején kiderült, ők legalább gondolnak valamit a világról. Hogy most ez helyes, helytelen, egyetértesz, nem értesz egyet vele, ez egy másik kérdés. De volt koherens gondolat, mondani való a jelen valóságról, ami körülöttünk történik, akár Ukrajnával, akár a Covid-19-szel. Tehát azt a feladatot, amit nem tudott a parlamenti ellenzék megugrani, azt a Mi Hazánk megugrotta. Én úgy vagyok vele, hogy van lehetőség bennük. Tehát a Mi Hazánk az föl tud nőni egy 10-20%-os szintre is akár, hogyha vissza tudják fogni magukat, és illetve nem csak bizonyos belátásokhoz eljutnak, tehát eljutnak oda, hogy nem kötelező cukisodni és elmenni a Spinoza házba ahhoz, hogy valaki elismerje azt, hogy a holokauszt a magyarság tragédiája. Szerintem ennyi, ez nem egy túl nagy elvárás. Jó, de akkor te hosszú távon azzal számolsz, hogy egy megerősödő Mi Hazánk, amelyik a leszakadó ellenzéki szavazók egy részét be tudja gyűjteni, és végül, ahogy Gábor fogalmazott, a DK körül keringő sok pici bolygónak se nevezném, hát tehát ilyen űrtörmelék lényegében valahogy ott kikristályosodik, vagy föltapad a DK-ra. És tulajdonképpen ez a három pólus, a Fidesz, a Mi Hazánk és a DK